hiszen ezen belül is a zsidó művészeti napok nyitó koncertje itt a Budapest Music Centerben. A projekt 2008 óta járja Európa különböző országait, az Európai Unió programjának részeként. Eddig több mint 12 országban, többek között Lengyelországban, Litvániában, Görögországban, Bulgáriában, Romániában és Ausztriában hallhatta a közönség. A koncertsorozat hiánypótló, hiszen nem csak bepillantást enged a nácizmus által 1933-45-ig elmélyított zeneszerző munkásságába, hanem egy sötét korszak következményeit is vizsgálja, ritkán műsorra tűzött zeneműveken keresztül, egészen 1989-ig bezárólag. Minden egyes mű egy-egy hiányzó láncszem, amely a késő romantika, a századforduló és századelő zenéjét szorosan fűzi össze a mai kortárs zeneművészettel. Budapest, and in particular the opening concert of the Jewish Art Days here in the Budapest Music Center, is an important stop in the project called Forum Voix Étouffée, or the Forum of Silent Voices, the brainchild of conductor Armelie Duclosel. The project has been touring European countries as part of the European Union program that started in 2008, and to date its concerts have been performed in 12 countries, including Poland, Lithuania, Greece, Bulgaria, Romania, and Austria. This series of concerts fills a gap, as it is not only provides an insight into the work of composers silenced by Nazism between 1933 and 1945, but also scrutinizes the consequences of this dark era up until 1989, through rarely played pieces of music. Each piece is a missing link in the chain connecting the music of late Romanticism, the turn and the early part of the 20th century with current contemporary music. A zsidó művészeti napok egyformán szól, belföldiekhez és külföldiekhez, bemutatva a zsidó kultúra gazdag tárházát. Erre az alkalomra számos új értéket teremtő előadás készül, amelyeket először a zsidó művészeti napokon láthat a közönség Budapest több helyszínén. A közel 50 program között megtalálható a zene szinte minden műfaja, a jazz, a pop, a klezmer, a klasszikus és a modern elektronikus zene is, de jelen van a színház és az irodalom, a film és a kortárs táncművészet is. A program sokszínűsége, a szervezők tudatos munkájának eredménye, ugyanis a zsidó művészeti napok fő célja a zsidó kultúra népszerűsítése és a tolerancia erősítése a művészetek által. The intention of the Jewish Art Days is to present the wealth of Jewish culture to both people living in Hungary and visitors. Numerous new performances have been created for this occasion, adding an extra layer of sophistication unveiled during the Jewish Art Days for the first time at several different venues in Budapest. Among the nearly 50 events, in addition to almost every style of music from jazz, pop, and klezmer to classical and modern electronic music, there is also theater, literature, cinema, and contemporary dance. The diversity of the program is the result of conscious endeavors of the organizers, as the primary purpose of the Jewish Art Days is to promote Jewish culture and to strengthen tolerance through the arts. Most pedig hadd kérjem fel Ilán Mór urat.